Az ubai civilizáció második rész. Elsőleg is egy korrekciót szeretnék tenni. Az ubai civilizáció dátuma Krisztus előtt 7000-től 4000-ig tartott. Ez most már az elfogadott, miután a szobrok és épületek sokasága került elő a 7000. évekből. Én magam úgy gondolom, hogy Krisztus előtt 7400 vagy 7200 is bőven lehetséges és valószínű. Elvégre a hatalmas épületmaradványok, illetve városaik mennyisége azt mutatják, hogy rendkívül fejlettek voltak az ubaidok. Az biztos, hogy a kőkorszaki szintről nem 10-20 év alatt fejlődtek ekkora szintre. Sok emeletes házak, égetett agyagcső vízvezetékrendszer, strukturált városok és középületek. Én szerintem még isteni segítséggel is kell jó pár száz év, hogy ilyen magas szintre jusson egy nép, és pásztor életmódról épp fokozatosan fejlődik a mezőgazdálkodás irányába. Lásd, gyarmó kultúra. Sőt, itt korrigálom a gyarmó kultúrát. Hivatalosan a gyarmó kultúra Krisztus előtt 7600-ban jött létre. Én ezt Krisztus előtt 8000, de inkább 8500-ra tolnám ki. Ez a pontosabb és logikusabb időpont. A birodalmak és kultúrák időrendjébe ez jobban beleillik. Az ubai civilizációnak rendkívül sok városa volt. 32 nagyvárosa, amit a térképen láthatjátok, és számos kisebb települése. Nekem egy nagyon szervezett és kiépített birodalomnak tűnik. A városaik olyan jelentősek, hogy 5000 évvel később is állnak, és a Sumér birodalom, a babiloniai birodalom, az Akkád birodalom, az Asszír birodalom, a Méd birodalom és a Pártus birodalomnak is a legfontosabb városai maradtak ezek a városok. Végül az arab hódítás, ami lezárja, megszünteti ezt a térséget. Ezzel együtt a tudás és a dicső múltat, és a terület visszasüllyed az egyszerű nomád törzsi szintre, elfeledve mindent. Szerencsére a terület népei kapcsolatot tartottak az egyiptomi területen élőkkel. Így a tudás részlegesen, de átventették. De persze csak időlegesen, mert az arab hódítás oda is terjeszkedett, és követte a tudást, a fejlettséget, ami az egyiptomi civilizáció végét jelentette. Visszatérve az ubaid birodalomhoz. Ez a név ásatási terület neve. Én úgy gondolom, hogy jobb és valószínűbb egy ókori város neve, ami a birodalom és civilizáció neve is lehetett. Az egyik jelöltem Úr. Ennek a szónak több jelentése van. A magyar jelentések azonosak a sumér és babiloni jelentésekkel. Szóval a legesélyesebb, főleg, ha az elnyomó istenek Isten komplexusban voltak, akkor az Úr szó a legjobb. A második város. A második Kis. Ez a szó is nagyon sokszor megjelenik. Több jelentésű szó. Az egyik legfontosabb város neve tisztség, illetve fogalom is egyben. A következő város Kis ura. Ez eléggé sokat mondó. Sőt, lehet, hogy ez volt a főváros. És akár lehet Umma is, ami magyarul ma, vagyis figyelemfelkeltő, és annak fokozása. Más nyelvre nem is fordítható. Arabul Uma, népet, összességet jelent. Ez csak átvett szó. Szerintem az ma
valami szent hely lehetett. Az ubai civilizáció szinte mindent létrehozott, és a későbbi civilizációk csak hozzátettek, vagy visszafejlesztettek, egyszerűsítettek. Én úgy látom, hogy a pásztor népet egy isteni csoport meglátogatta, és felemelte egy modern korba. Majd elhagyták a társadalmat az istenek, és a tudás fokozatosan elkezdett kopni. A helyi vezetők mindent megtettek, hogy megtartsák a tudást, de hogy teltek az évezredek, szép fokozatosan elveszett minden tudás. Hiába találtak ki meséket, regéket, hogy valamit átörökítsenek az utókornak. Ezek a történetek megváltoztak. A lényegük elhalványult, vagy megváltozott. Uralkodói vagy papi osztály az isteneket emberszerűvé alakította, hogy a később született emberek könnyebben be tudják fogadni. A történeteket is átalakították, hogy az újabb nemzedék könnyebben fogadja be, ezzel megteremtve egy új modern istenhitet, kultuszt. Teljesen szakítva az ősi eredeti történésekkel, eseményekkel. Biztos vagyok, hogy ezeket lejegyezték. De vagy megsemmisült, vagy valaki szándékosan összeszedték és elrejtették. Így nekünk, a mondáknak és meséknek csak az újabb verziója maradt meg. Ez mind sumér történetek néven fut. Valószínűnek tartom, hogy az ubai civilizációban az elit mindvégig megmaradt, és a későbbi civilizációkban Sumér, Babilon, Asszír, Akkád, Méd civilizációkban és a háttérben tevékenykedett, megtartva az igazi ősi ismereteket. Sőt, lehetséges, hogy tovább fennmaradtak, és a későbbi civilizációkban is rejtve jelen lehettek, átívelve a korokat, talán magát, a társadalmakat is irányítva. Végül is ilyen sok ezer éven keresztül olyan méretű vagyont tudtak felhalmozni, amivel bármit el tudnak érni. Nagyon érdekes, hogy ezek a mezopotámiai civilizációk olyan állami és társadalmi struktúrákat tudtak létrehozni, amiket a mai napig használunk. Ilyen a városok felépítése, a szabvány, az iskola, oktatás, egészségügy, bíróságok, adóbevallás, társadalmi fórumok, választás, ország, birodalom. Szóval maga a társadalom struktúrája a mai civilizációnknak. Nem tudunk újabbat kitalálni, egyikben sem. Szóval, amit kitaláltak, vagy átvettek az istenektől, az tényleg működőképes és időtálló. Vagy mi magunk nem vagyunk annyira kreatívak, vagy a harmadik lehetőség, hogy irányítva vagyunk, és ha valamit kezdeményezne valaki, azt elnyomják, megszüntetik. Ez is egy lehetőség. De hogy a bíróság azóta sem változott, vagy a városvezetés, a parlament, stb., az kicsit ijesztő. De az iskola és a tanterem is ugyanúgy van felépítve. A tisztségek és az egész rendszer, hát fura ez. Talán ez a legjobb szó. Visszatérve Ubaidra, Kisre, érdekes, hogy a térségen 3+1 civilizáció jól megvolt, egymás mellett. Ezek Ubai civilizáció, Halaf civilizáció, Szamara civilizáció és Haszuna civilizáció. Igaz, helyük volt bőven. A mai Irán területén majdhogy nem Európa méretű, szóval volt hova terjeszkedni. A klíma jó volt, a földnek volt termőrétege. A környező részeken nemigen voltak ellenséges népek. Minden ideális volt ennek a 4 civilizációnak, hogy kiteljesedjen. A témát folytatni fogjuk. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!